A mai adásban a Wing Magyarországgal fogunk megismerkedni, ami az egyik legnagyobb magyarországi ingatlanfejlesztő és befektető cég, ráadásul regionális szempontból is komoly szereplő, ami egyébként egy magántulajdonban lévő magyar vállalkozás, és ami az ingatlanpiac minden szegmensében jelen van. Vannak a portfólióban irodák, ipari és logisztikai ingatlanok, vannak kiskereskedelmi projektek, szállodák és lakófejlesztések is. Olyanok, mint például a Telekom székház, ott van a Skylight irodaház, az Ericsson, vagy mondjuk a Gizella Loft. 2017 óta kizárólag minősített, fenntartható házakat építünk. Talán az elmúlt időszak legkiemelkedőbb fejlesztése a Telekom székház volt. Egyrészt ebben az épületben találtunk egy olyan bérlőt, aki nyitott volt abszolút a legkorszerűbb technológiák és környezettudatos zöld megoldásoknak a figyelembevételére. Másrészt olyan léptékű fejlesztés ez, ami nagyon sokáig, talán még most is Magyarország legnagyobb irodaház fejlesztése. Általános trend az a irtózatos költségnövekedés egyébként, amit nem kíméli egyik szegmens sem a lakóktól az irodafejlesztőkön keresztül a szállodaépítésekig. Igazából a legnagyobb kihívás most a piac számára pont ez, hogy megtérülő beruházásokat lehessen megvalósítani a jelenlegi inflációs környezetben. Reméljük, hogy nem marad ez az árszint, de nem fog visszaérkezni a korábban, akár egy évvel vagy 2 évvel ezelőtti szintekre, tehát ehhez valahogy akklimatizálódni kell mindenkinek. Nyilván ez az új irodaház energiahatékonysági szempontból is előrelépés ahhoz képest, ami 5-10 évvel ezelőtt volt. És hogy milyen gépészeti és egyéb megoldások segítik ezt elő? Gépészetben például használunk energiavisszanyerő rendszereket, vannak például hőszivattyúk az épületben, forgódobos hőcserélők, használjuk a külső hideg-meleg levegőt, például az átmeneti időszakban használjuk például a szabadhűtést, tehát kinti levegőt bevisszük az épületbe, emiatt mondjuk kisebb a hűtési igénye adott esetben az épületnek ezekben az időszakokban, és mondjuk távfűtéses az épület, azt csak a hideg hónapokban kell valószínűleg alkalmazni. Még a korábbi időszakban, főleg a bérlők részéről inkább az az igény merült fel, hogy tud egy egységnyi alapterületű irodába minél több embert leültetni, minél hatékonyabban. Most a bérlők részéről is megváltozott ez az igény. Azt mondják, hogy a Covid után a sok dolgozójuk megszokta az otthoni munkavégzést, ki így, ki úgy, de valahogy vissza kell csábítani a dolgozókat a munkahelyre, ami nem kis erőfeszítésbe telik nekik. Nem egyszerű megállapítani, hogy merre fog menni a szektor. Biztos, hogy lesz igény irodaházakra. Nyilván nagyon fontos lesz az energiaoptimalizálás. Személyes véleményem szerint a mostani házak már rettenetesen nagy gépészeti megoldásokkal rendelkeznek, túlméretezett gépészetekkel. Pont ez az energetikai vagy energiaválság, ez rávilágít arra, hogy sok mindent inkább építészeti megfontolásokkal kell majd kezelnünk, nem minél nagyobb, még akár minél zöldebb és minél energiahatékonyabb gépeknek a beépítésével. Tehát ami érdekes számomra és egy nagy tanulság, hogy nagyon sokáig a fejlesztők minél jobban próbálták bezárni a házakat, mert azt mondták az ingatlan hasznosítók, hogy ha valaki ablakot nyit, akkor fölborul az energiaegyensúlya a háznak. Ezért viszont újabb és újabb légtechnikai berendezések kerültek beépítésre. Ezek a légtechnikai berendezéseknél a levegőt temperálni kell, hűteni, fűteni folyamatosan, óriási energia felhasználása van, még akkor is, hogyha ezt az energiát részben megújuló forrásból szerezzük, miközben tudatos, gondos építész megoldásokkal ezek a problémák radikálisan csökkenthetőek. Nyilván az anyagok is fejlődnek valamelyest, illetve egyre nagyobb az újrahasznosított aránya az anyagokban, legyen az akár szőnyeg vagy fatermékek, illetve próbálunk olyan anyagokat választani, aminek alacsony VOC tartalmúak, kevés káros anyagot tartalmaznak, ezek jellemzően ragasztókban, festékekben vannak leginkább benne, ezeket próbáljuk kiszűrni. És hogyha az üzemeltető egy régi irodaházból költözik át ide, akkor az ő oldalán mit fog jelenteni mindez, ez a sok technikai újítás? Mi azt várjuk tőle, hogy az üzemeltetés egyszerűsödik, ezt mondjuk leginkább a épületfelügyeleti rendszer tudja segíteni náluk, majdnem mindenben van szenzorozva,
illetve kábelezve egy helységbe, onnan elérhetik a legtöbb információt az épületről, nem kell szaladgálniuk jobbra-balra. A mai adás ennyi, de jövünk vissza a következő epizóddal a Winger és a Liberty irodaházzal. Sziasztok!